Sziasztok, Zorina vagyok. Az előző videóban egy igazi német szörnyeteget mutattam be nektek, azonban most egy kicsit melegebb éghajlatra utazunk. Ez itt egy Ferrari 296 GTB mögöttem. Amikor azt mondod Ferrari, valószínűleg nem egy V6 hibrid ugrik be elsőre. De a 296 GTB pont ezért különleges. Nem olyan, mint az előző Ferrari. Próbálja mutatni, hogy milyen a jövő. 830 lóerős, hátulhajtós plug-in hibrid Ferrari, amitől még a hagyományőrzők is csöndbe maradnak. Ez az autó nem csak gyors, okos, raffinált és elképesztően hatékony. És közben mégis Ferrari maradt. Maranellóban valamit nagyon eltaláltak. Ebben a videóban nem az alapadatokról lesz szó, hanem arról a 10+1 apróságról, amitől igazán különleges ez az autó. Olyan részletekről lesz szó, amiket elsőre lehet, hogy nem látsz, viszont hogyha meghallod őket, biztosan emlékezni fogsz rá. Ez a motor nem normális, csak képzeld el, mindössze 2,9 literes V6 motor, ami kiad 663 lóerőt. Ez több mint 221 lóerő literenként. Ilyet utoljára a versenyautók tudtak, most meg te rendszámmal mész vele a pékségbe. És ez még csak a benzinmotor. Ha beindul mellé az elektromos rásegítés, akkor jön a teljes csomag. 830 lóerő. Ez már nem autó, ez egy utcára szabadult vadállat. 830 lóerő. Ez már önmagában durva. De ami igazán érdekes, az az, ahogy ez az erő megérkezik. Itt nincs gondolkodás, az elektromotor azonnal rásegít, már az első mozdulatnál ott van minden nyomaték. Ezért húz úgy, ahogy nagyon kevés autó tud. 0-ról 200-ra kevesebb, mint 7,5 másodperc. Csak odaállsz és elindul. Pontosan úgy, ahogy egy Ferraritól elvárnád. Ez az első Ferrari, LaFerrarit leszámítva, mert az más kategória, amit EV módban is kiviszel a garázsból hangtalanul. De nem azért, mert spórolni akarsz, hanem mert így könnyebb lopakodni, vagy rajtra kész állapotban megérkezni egy titkos éjszakai túrára. Az elektromos mód nem unalmas. Csendes ragadozóvá változtatja az autót. A kérdés csak az, hogy te mire használod ezt a csendet. Tudod, mi különleges ebben az autóban? Sok autó ma már hibrid, de ez az autó nem ilyen egyszerű. A villanymotor itt nem külön dolgozik, nem elől van, hanem pont ott, ahol a Forma 1-ben is, a motor és a váltó között. Ezért van az, amit már az előbb is említettem, hogy gondolkodás nélkül kilő az autó. Nem szimulált teljesítmény, hanem valódi technika, versenyautós logikával. Ez a motor V6, de nem úgy szól, mint egy V6. A hengerszög 120 fokos, a turbók pedig ott ülnek középen, a V-alak belsejében. Ez az úgynevezett hot wheel elrendezés. A végeredmény? Mélyebb, feszesebb és sokkal vadabb hang, mint amit egy 6 hengerestől elvárnál. Ahogy belülről hallod, amikor felpörög, olyan, mintha egy kis V12 tombolna mögötted. Van benne egy e-manettino, mert egy manettino már kevés. Nem csak a futóművet állítod, hanem az energiamenedzsmentet is. Az e-manettino 4 módot ad a kezedbe. E-drive, teljesen elektromos hangtalan gurulás, hibrid, okosan vált a motorok között, performance, mindig tartalékban az erő, qualify, mindent odadob, ami csak benne van. Ez már nem csak beállítás, ez stratégia. Olyan, mintha minden gombnyomással új karaktert adnál a kocsinak. Ezzel az autóval driftelhetsz is, gyárilag jóvá van hagyva. Nem csak elviseli, ha csúszol, hanem számol is vele. Ferrari Dynamic Enhancer 2.0 nevű rendszer nem tilt, nem korlátoz, hanem finoman irányít. Ha elkezded kicsúsztatni, nem ránt vissza rögtön, hanem hagy játszani. Nem egy hagyományos fékrendszer van benne. Brake-by-wire, vagyis elektronikusan vezérelt fék, ahol minden mozdulatot szoftver értelmez. Tudja, mennyi tapadásod van, mennyire forró a rendszer, és hogy pontosan mit szeretnél. Ez már nem csak mechanika, ez mesterséges intelligencia a fékpedál mögött. A 296 GTB szinte tapad az útra, a súlyelosztás tökéletesen hangolt, elől 40, hátul közel 60. A motor középen van, az aksi alacsonyan, pont a tömegközéppontban, ezért ennyire éles, ennyire agilis. Assetto Fiorano csomag. Karbonból készülnek a légterelők, versenyspec lengéscsillapítókat kapsz, és még a hátsó ablak is Lexanból van, nem üvegből, csak hogy könnyebb legyen. Ha pedig Michelin Sport Cup 2R gumikat kérsz hozzá, akkor az autó gyakorlatilag egy GT3-as Ferrari, csak rendszámmal. Ez az a verzió, amit nem dísznek szánnak a garázsba. Ez a pályanapok fegyvere. És akkor a plusz egy tény,
Oké, tolatás. Egy átlagos autóban ez úgy megy, hogy van egy R-fokozat a váltóban, fizikailag megfordul a hajtásirány mechanikusan. Ez hangosabb, darabosabb, és még helyet is foglal a váltóban. A Ferrari 296 GTB-ben nincs is R-fokozat. A tolatás teljes egészében az elektromotor végzi, csendesen, tökéletes precizitással és nulláról induló nyomatékkal. Nem vált, nem akadozik, egyszerűen megfordítja a forgásirányt. Ez nem csak technikai bravúr, hanem olyan érzés, mintha lopakodó üzemmódban gurulnál hátra. És még egy dolog. Ha le is merül az aksi, mindig marad benne annyi kraft, hogy ki tudj vele állni egy parkolóból. Ez a Ferrari féle jövő. Nem hátramenet, hanem előrelépés visszafelé. Szóval ez volt a Ferrari 296 GTB. Ez az autó nem csak gyors, hanem okos is, és mégis megmaradt Ferrarinak. Addig is, köszi, hogy itt voltál, és ne felejtsd, az autók sosem unalmasak, csak rosszul vannak bemutatva.